7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rajt! Hajrá! Jó futás mindenkinek, hozd be az erődet végig, csináld meg a távot, egyharmad maraton egy kör, kétharmad maraton két kör. Jó futás mindenkinek, csináljátok meg szépen. Ha netán a futópályán még az úszókat észreveszitek mellettetek a vízben, szurkoljatok nekik egy kicsit. Gyerünk, gyerünk! Ez az. Jó futás! Mostantól kezdve a triatlon célkapuján látjátok is, a kétharmad maraton Desede és az egyharmad maraton Desed a fölirat is szerepel, és Kaposvár városának művészi kapuja a célegyenesben vár benneteket. A magyar Forrest Gump ebben a sapkában, itt most. Gyerünk Zsolti, nagyon-nagyon jó futás. Aki támogatni szeretne rászorulókat, dobja be nyugodtan a kocsiba.